Sziasztok! Megnézzük ismét, hogy mi vár ránk a következő 48 órában. Ismét a két csoportot hoztam, a citrin és az ametiszt csoportot. Válasszatok kérlek, melyiket szeretnétek, és ha eldöntöttétek, akkor kezdjünk is hozzá. Lássuk az első csoportot, hogy számukra mit mutatnak a lapok, mi várható az ő életükben a következő 48 órában. Mi várható a 48 órára az első csoportot választóknál? Kijött ide a szerelem, a hegy, a kulcs, a róka és a hold. És az az igazság, hogy ahányszor megkevertem, mindig, amikor megnéztem az alján, mindig a szerelem lapja volt rajta, és egészen középről húztam valahonnan, és megint a szerelem jött ki. Viszont így a heggyel az azt jelenti, hogy ez egy elég problémás szerelem. És amiben most akik ezt a csoportot választották, amiben ők lehetnek, egy nem teljesen gördülékeny állapotban vannak, és valószínűleg a kulcsot, a megoldást sem találjátok a jelenlegi problémákra, mert ami a hegy tanúsága szerint igen nagy problémák vannak ebben a kapcsolatban, vagy a ti érzéseitek az hát elég nagy problémákba ütközik. Mert úgy tűnik, hogy van a háttérben valami olyan információ, vagy olyan dolgok, amikről nincs tudomásotok, vagy ha tudtok is valamit, nem biztos, hogy az pont úgy van, és pont azok a jellemzőek igazából. Úgyhogy a számotokra ez a helyzet mutatkozik most ebben a pillanatban, de én nekem itt most a középen a kulcslapjával az jön ebből, hogy talán most jön egy megoldási lehetőség, és rá is kérdezünk, hogy kapunk-e valamilyen bővebb információt. A kulccsal kezdjük. A megoldásra kapunk-e valamit? Milyen megoldási lehetőség érkezik ebbe a 48 órában az első csoportot választók számára? Kijött rá ugye a felhő, a kert és a liliom, és a felhő az megint csak azt mondja, hogy a megoldást sem lehet látni most még ebben a pillanatban erre a helyzetre, erre a nehéz kapcsolódásra. Viszont nekem most így az jön, hogyha egy kicsit vársz még, akkor valahogyan vagy megoldódnak úgy a dolgok, hogy talán a nyilvánosság bevonásával, vagy valami nyilvánosságra kerül, és az letisztázza a bizonyos akadályokat, amiket most még nem látsz. De megkérdezem, hát ha a holdról kapunk valamit, a holdra vonatkozóan, mit kapunk a holdra? Milyen plusz információt? Mi ez a döntés itt? Kijött rá a könyv, az útkereszteződés és a gyűrű, és a háttérben lehetséges, hogy egy kapcsolatnak az állapota vagy a státusza egy elég nagy döntési helyzet elé került. Lehetséges, hogy
itt olyan döntésről van szó, ami nem tőletek függ, és ezért van rejtve előttetek, de ez egy olyan, ami rátok nagy hatással lesz. És még megkérdezem, hogy mi itt ez a szerelem, tehát a kapcsolatról magáról, a szerelem érzéséről milyen információt tudhatunk meg. Kijött rá a horgony és az egerek. És ez azt mondja nekem, hogy jó ideje már itt ebben a nehéz helyzetben van ez a kapcsolódás, ez az érzés, érzelem bennetek, de ez el fog múlni. De értem, de most ez mi a 48 óra? Ez milyen ígéret? Már tudhatunk meg erről valamit, hogy hogyan kapcsolódik ez most a következő nap, 2 naphoz? Az egerekre még, a szerelemre kérek még, hogy tudhatunk még meg erről valamit, hogy hogyan, vagy mi köze a 2 napnak? Ne érdeklődjek. Kijött rá a kereszt és a levél, és nem tudhatunk meg erről, csak annyit lehet tudni, hogy így biztatásképpen azok, akik nehéz érzelmi helyzetben vannak, vagy nehéz kapcsolatban vannak, ahol a háttérben lehetnek titkok és hazugságok is, ott a megoldás kulcsa azt most az univerzum a kezébe vette az ügyeket, és intézi a háttérben. Meg fog szűnni ennek következtében az az akadály, ami eddig fennállt, és ki fog derülni, és nyilvánosságra fog kerülni, tisztázódni fognak a dolgok. Ezt mondják a lapok, ezt ígérik, de semmi konkrétat nem, hogy ez most miben fog ez megnyilvánulni ebben a következő 2 napban. Erre hiába kérdeztem, arra az jött ki rá, hogy ez a keresztlapjával, hogy ez egy isteni, vagy az univerzum kezében vannak ezek a dolgok, és az időről ne kérdezzünk, mert ott nincs idő, de dolgoznak az ügyön, úgyhogy ennyit kaptunk ezzel kapcsolatosan, és köszönöm, hogy itt voltál és megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, ha megosztod ezt a videót, ha feliratkozol, ha megjegyzés írsz hozzá, és minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok! És akkor nézzük a másik csoportot, hát ha ott többet megtudunk, mint ebben a csoportban, mert itt csak a biztatást kaptuk meg, ami nem baj, mert az is nagyon-nagyon jó, hogyha ilyen biztatást kapunk. Lássuk a második csoportot, hogy itt mit mutatnak a lapok a következő 48 órára. Sziasztok, akik ezt választottátok! Lássuk is, hogy mit mutatnak a lapok a következő 2 napra. Mit tudhatunk meg belőle? Mi az, amit megtudhatunk ezekből a következő 2 napra? Kijött az érmékötös, a botok 3-as, a kardókötös, a botukásza és a kelyhek 8-asa. Lehetséges, hogy jelenleg egy olyan veszteségesnek megélt helyzetben vagytok, és bár van bennetek elképzelés a hogyan továbbról, de ez nem egy könnyen megvalósítható elképzelés, és emiatt lehetséges, hogy hát valamilyen belső vívódásaitok is vannak, vitáitok magatokkal, másokkal, szóval ez így úgy tűnik nekem, hogy ez nem egy egyszerű helyzet. Viszont a botokászával
azt mondják itt a lapok, hogy lehetőség jön. Nem egy túl sokáig fennálló lehetőség, de egy jó lehetőség érkezik arra, hogy végre egy érzelmi helyzetet magatok mögött hagyjatok, hogy el tudjátok engedni azt, ami például ezt a veszteségérzetet okozza bennetek. Vagy el tudjátok engedni a belső vívódásaitokat, és majd erre mindjárt rá is kérdezünk, hogy melyikre kapunk valamilyen választ, illetve hogy melyik az, amelyiknek nagyobb valószínűsége van. A lényegen, hogy lehetőség adódik, és azt is majd megkérdezem mindjárt, hogy mi ez a lehetőség, tudhatunk-e meg róla valamit, de akkor legelőször akkor ezt kérdezem meg, hogy mi tudhatunk meg, milyen információt kaphatunk itt az érmék ötösére, miért érezzük azt, hogy ilyen veszteséges szituációban vagyunk, mi ennek az oka, mit tudhatunk meg róla, kijött rá a botok 8-asa és a kardokásza, és ez a kettő együtt így arról beszél, hogy valami hirtelen változás történhet, és ez ugye a 48 órába bőven beleférhet, hogy felismerünk valamit. Lehet, hogy ezt a veszteséget valami ragaszkodásunk okozta, és rájövünk arra, hogy ez tényleg csak a mi ragaszkodásunk volt, és semmi köze nincsen a valósághoz, és akkor, ha erre így rájövünk, akkor már nyugodtan haladhatunk a terveink irányába, nem kell magunkkal küzdeni, meg megvívni azért, hogy most mit akarunk, meg miért érezzük ilyen veszteségesnek magunkat. De megkérdezem még itt a botok 3-ast mondom, pedig igazából a kardok 5-ösre gondoltam, tehát ez az, amikor nem én döntöm el, hogy mit akarok, tehát botok 3-ast. Uralkodó és kelyhek királynője. Nagyon szuper, mert hogyha ez a felismerés megtörténik, hirtelen, gyorsan, tényleg megjöhet ez a következő 2 napban, akkor a terveink, amit már lehet, hogy régóta dédelgetünk itt a botok 3-assal, akkor azok ilyen nagyon erőteljesek lesznek így az uralkodóval, és nagyon mély érzéseket is tudunk mellé tenni a kelyhek királynőjével, és ez magával hozza azt a lendületet is már. És akkor a botok ászára is kérek még, mert ugye a lendület arról jut, és akkor jön a kelyhek ásza is hozzá, és az erő, igen, tehát, hogy ez jutott eszembe az előbb, amikor az uralkodónál mondtam a lendületet, hogy a botokásza az egy lendületet is ad ennek az egésznek, a kelyhek ászával, a kelyhek királynőjének a minőségét kezdhetjük el, a botokászával az uralkodó minőségének foghatunk neki, és mindehez meg is kapjuk az erőt. Úgyhogy nagyon résen kell lenni, hogy mi lesz az a pici valami, ami a kardokászát jelenti, ami alapján rájövünk, hogy itt nem úgy mennek a dolgok, ahogyan ezt mi korábban gondoltuk, és ez a felismerés, ez a hirtelen felismerés, ez borzasztó nagy, elképesztően nagy változást indít be. 3 ász van itt, a botokásza, kelyhekásza, a kardokásza, a felismerések lapja, és ez mind meg hozzá az erő, az uralkodó, nagyon-nagyon pozitív változás várható. Kelyhek 8-assal megkérdezem még, hogy mi az, amit hátra kellene hagyni, milyen érzelmi dolog ez, vagy mi ez? Kelyhek 8-assal.
kijött rá a bolond, és az ér még 6-os. És nekem most ebből az jön az, hogy lehetett olyan gondolatunk, hogy arra számítottunk, hogy nem kezdünk bele egy új dologba, hanem inkább arra várunk, hogy majd ez a jelenlegi helyzet, amiben vagyunk, az majd úgy szépen megtámogatjuk jobbról-balról, vagy ha párkapcsolatról van szó, akkor majd mi szépen elmondjuk a párunknak, hogy mi lenne a jó, és akkor ez így kisimul, kiegyenlítődik, de itt most nem ezt mondják a lapok. Itt azt mondják a lapok, hogy ezt a dilemmánkat, ezt a dolgot, ezt itt hagyjuk az egészet. Álljunk bele ebbe a 3 ázba, ahhoz kapjuk meg az erőt, nem ehhez, nem az, amin hát érzelmileg nehezen fogunk tudni elengedni, de eddig már sokat küzdöttünk rajta. Veszteséget is gondoltuk, hogy veszteségként is érhet bennünket. És azt mondják így a lapok, hogy ha ehhez jön bármilyen információ, ami alapján úgy gondoljuk, hogy tényleg nem ér bennünket veszteség, na akkor az lesz az, amelyik úton el kell indulni. Az lesz, ami egy új lehetőséget ad, mind lelkesedéssel, mind érzelmekkel megtámogatott új lehetőséget, amiből aztán végül is a világ urai lehetünk. Az uralkodóval és a kelyhek királynőjével tulajdonképpen ezt mutatják így a lapok. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz ez, de tulajdonképpen ezzel nem is csodálkozom, mert holnap, úgy emlékszem, hogy holnap van a Mars-Jupiter konjunkció, ami ugyanezt jelenti, hogy rajtunk múlik, hogy a világ urai leszünk-e. Persze, meddig az kérdés, de energia szempontjából a bolygóállások energiája is ezt a lapokat által megnyilvánított eseményt támogatja, úgyhogy rajtunk múlik tényleg, hogy figyelünk-e, észrevesszük-e. Én kívánom, hogy minél többen vegyétek észre a lehetőséget, mert nagyon szép lapok és nagyon-nagyon jó eredménnyel zárulhatnak, hogyha ebbe bele tudunk állni. Köszönöm, hogy itt voltál, köszönöm, hogy megnézed, köszönöm, ha lájkolsz, ha feliratkozol, ha megosztod ezt a videót, ha megírod a véleményed ide a kommentbe, vagy e-mailbe, ott lent az elérhetőségen ott vannak. Ha gondolod, csatornatagságba is benevezhetsz, annak is a leírása ott lent található, és minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!